Ez a videóhoz jön a, hogy legyen meg mikor inkább a halljam a viccet. Na, mondjuk a valászot. Ez most videózzál. Igen. Megy a halász, megy halászni. De még mindig megy a halász. Na jó, elmegy a halász. Esőben van cigányhalász. Az a halász nem fog semmit, de egyszer fog egy aranyhalat. Reni? Knockout. Mi van? Semmi. Mit hiált? Csak gondoltam, hogy de van. Gondoltam, nem az. Nem sokkó. Az aranyhal azt mondja. Ha nem dobsz. Mi? Hogy? De nem is fogta ki még az aranyhalat. De ki fogja az aranyhalat? Igen. Azt mondja az aranyhal. Teljesítem 3 kívánságodat, hogyha nem dobsz vissza. Olyan vissza. Nem. 3 kívánságodat teljesítem, hogyha visszadobsz. Na. Ez az aranyhal jött. 5 gyilkos típus. Na jó. Akkor az egyik az, hogy egy deci pálinka. Megissza. Mi van este jó egész? Megissza. Igen. Utána 20 decit. Azt is megissza. Utána friss ilyen pálinkát. Ellenőrzi magát, kontrollálja. Pisír pálinkát, megiszi, azt is megissza. Megy haza a feleségéhez. Assza. Ahhoz e porro. Igen. No, hozzá egy poharat. Hogy van? Igen. Leteszi az asztalra. Amerika. Lássátok, köcsögök. Hogy kell viccet mondani? Csula vagyok. De mondja, de... Na igen, és akkor leteszi a porrot, bétpisi a pálinkát. Megiszta a kirdiát. Hát nekem miért nem hoztad por? Miért nem De frájer, ki kérdi? Az asztalin kérdi, hogy szüveg. Nekem miért nem tűzi pálinkát? Mert te iszol az kérdő. Há! Na jó, értettétek? Ha nem dobod az aranyhalat,